Szentgyörgy központi vártemploma előtt állunk. 15. század végi várfalak vették körül. Azért mondom többes számba, mert általában úgy tartják, hogy 2 várfal volt, nem igaz. 3 volt. Volt egy külső is, amiből csak egy rész maradt meg, restaurálva is van. A hátam mögött a második számú várfalnak a bejáratán a régi vár főkapuját látjuk. Maradványa az még látszik, ahol leeresztették és fölhúzták a kaput. Ez egyébként egy műemléképület, beépítették ide ezt az épületet. Tulajdonképpen a német korban, mikor az iskolákban kötelező volt a német nyelvnek az oktatása és a tanítása, akkor Szentgyörgy ősi iskolája, tanodája, középiskola jellegű tanodája itt indult meg ebben az épületben. A hátam mögött lévő emléktábla erről szól. A külső várfalat itt a kanyarba elbontották, és az anyagát beépítették ezekbe a melléképületekben. De tovább mindenütt megvannak a maradványai. Egy ovális alakú volt a belső vár, aminek csupán 2 bástyája volt. A 18. századtól föl vannak jegyezve a földrengések. Nem érdekes, sok volt, vagy 5-6 földrengés. A legnagyobb az 1802-s volt a Székelyföldön. Nem maradt templomtorony, amelyik lábán állott volna 1802-ben. Újraépített ez a szerencsétlen székely nép mindenütt. 1829-ben épült így ez a harangtorony, legelőre ilyen gótikus, megszokott cserépel fedett tetőzete volt, későbbi javítás alkalmával kapta ezt a hagymasisakos barokk, ez kimondottan, ez a nagy hagymasisakos, ez a barokk korba épült, tulajdonképpen 29-ben fejezték be. Azóta aztán 4 harang szól, mind a 4-nek tudom a hangját, azt is tudom, hogy melyikkel mikor harangoznak. Mélyedések, amit a falon lehet látni, a legtöbb a pusztítások alatt meggyújtott belső lakások gerendáinak a tüzes része, vagy csak a helye látszik, az üszkös része, ezek az alsók. 2 emeletben voltak, egy sor kicsi kuckeráj, ahol télen is bejöttek, az alól volt, lehet látni sorba mindenhol a gerendáknak, és fölötte is egy sor lyukat, emeletesek voltak ezek, mind a Székelyföld és a Szászvárokban. Azok a lejtő lyukak, mind amilyen itt az első is, ezek szuroköntők, ahol forró szurkot is lehetett kiönteni, abból tudtak kidobni követ is annak a fejére, aki kívül egy létrán éppen akart felmászni. A második restaurált bástya, mellette viszont fából nagyon szépen azt a gyilokjárót lehet látni, ahol a fegyveresek, akik bent voltak a várba, és fegyverük is volt, onnan gyilkolták le, gyilokjáró, azokat, akik betörték az ajtót, és bekerült ellenség ide. Itt a vártemplom helyén is volt egy kisebb templom, 15. század előtt, sokkal kisebb, és a szentélynek a formájáról
megállapították, hogy a gótika előtt épült. Tehát valamikor a román építészeti stílus vége felé. Egymás után következtek az ütközetek, a bajok, és ennek a templomnak éppen tulajdonképpen csak ez a keleti része, innen, ahol állunk, maradt meg. Felettünk is ilyen hálóboltozatos volt a mennyezet, nézzetek csak a kezemre. Igen, hálóboltozatos volt, csak a 1802-ös földrengéssel beomlott, és akkor ide olyan sima plafont építettek. Mikor ezt az utolsó orgonát megvásárolták, ez egy Angström orgona, kitűnő hangja van, és ez egy neogótikus stílusú, és akkor azt mondták, hát bocsássatok meg, hát itt van a gótikus mennyezet, hát a gótikus orgona is ott van, beépítették. És akkor, hogy egy kicsit érzékeltessék veled például azt, hogy itt is hálóboltozat volt, tettek ide álgyámköveket, figyelitek? Azok mind készítve vannak most utólagosan, még fölötte is az a dísz, ami azt mondja neked, hogy aha, tehát ilyen hálóboltozat volt itt is. Dacó család főnökének, a patrónusnak, ki volt itt mondjuk úgy, hogy gondnok, annak a sírja megmaradt 17. század elejéről. Itt a kórus alatt van egy késő reneszánsz és tulipános, tehát reneszánsz lehet 1600 nálunk, de ha székely volt, oda kellett egy tulipán. A magyarok, akik jöttek kelet felől, a honfoglaló magyarok, azok a Szirdarja és az Amudarja folyók között jöttek el. Két folyó közötti Alföld az olyan érdekes, mert ott tavasszal vérpiros tulipán szönyegen játszol. A legtöbb honfoglaló magyar férfi övén, a nadrág tartó övében bele van ütve a tulipán. Aha! És itt van egy 17. századi sírkő, amelyiken ott a tulipán. Ott kell legyen, jól van. Maradt meg, de elég kevés freskó maradvány is. 1602 volt eltemetve ide, és itt van a címerük, és a címerben lévő oroszlán tart egy kardot, és előtte 2 szál tulipán. Megmaradt a régi időkből, a reneszánsz elejéről a kőből faragott eredeti ajtókeret, ez egy kora reneszánsz, viszont a restaurált, megmaradt gyönyörű eredetű késő reneszánsz, tehát az 1600-as évek végén készült késő reneszánsz gyönyörű szép ajtó, ami akantusz levelekkel van díszítve kereken. Jeles személyiségek sírjait lehet látni. A legelső emlékkopjafa az a Millecentenárium, a magyar honfoglalás 1100. esztendejében készült annak a tiszteletére, de itt van egyébként a honfoglalás is. Andrát Sámuel, híres medikus, orvos, aki anekdotákat írt, anekdota kötete is van. Itt halt meg, Szentgyörgyön van eltemetve, de nem tudják, hogy hol, és itt van neki emléktáblája. Itt tovább látjátok az 1848-as szabadságharcban Sepsiszentgyörgy határában kivégzett, akasztófára került Váradi Józsefnek és Bartalis Ferencnek a síremlékét, és a síremlék alatt pedig a
csontmaradványait. Most következik egy olyan síremlék, amit én terveztem, mert Szász Tibor tiszteletes úr azt mondta, hogy neki ilyen kell. A vár északi oldala, a várfal északi részének a belső felén, főleg a város jeles szülötteinek a síremléke látható. Itt kívül gyönyörűen látszik egy színes, a falon egy színes fríz. Ez egy olyan díszítő vonal, amivel bekeretezték a falfestményeket. Ide, amikor az ellenség betört, akkor annyi embert legyilkolt, amennyit bírt, azoknak a csontjait ide a fal mellé eltemették. A régi rendszer idején itt is még volt egy restaurálás, akkor megkapták a csontokat, kiszedték a csontokat, és mutatom, az egyházközség ide temette el ezeket a csontokat. A város egyik nagyon fontos polgármestere, aki az első világháború előtt volt a város polgármestere, az Éjefalvi Gödri családból származott. És aki egyszer vele rokon volt, vagy előtte, vagy utána, az mind ide temetkezett, úgyhogy ezek a gödri sírok ide van eltemetve. Úgy hívják, hogy Málik József polgári leányiskola igazgató volt, és ahogy a felirat is mutatja, a Székely Nemzet és a Nemere újság híres szentgyörgyi lapok főszerkesztője volt. Egy kicsi törpe, de erősen parancsoló polgármester volt, úgyhogy annyira híres volt, hogy regcumolta ezt a várost, hogy Mikszáth Kálmán Két választás Magyarországon című regényében meg akart rajzolni írásban egy keménykezű polgármestert a regényében, és pontosan ő ismerte Császár Bálindot, a 2. számú várfal, és abba mind beépítették a kriptasorokat, és azokat a sírköveket, amelyek ismert személyiségeknek a nevét tartalmazzák, azokat nem dobták el, nem törték be, nem építették be, hanem itt egy ilyen lapidáriumot, lapos kőgyűjteményt rétesítettek. Itt nyugszik a város egyik legnagyobb, leghíresebb festőművésze, Gyárfási Jenő. Az old terasz folytatásán a vártemplom mögött hosszan nyúlik nyugat felé a temető, a város legrégebbik temetője. Faragott emlékjeleket, ezeket a végzős, érettségiző diákok állították. Megkezdte 1-2 azok, akik a 920-as vagy az első világháború előtt érettségiztek a Mikó tanodába, és később a más városi jeles iskolákba végzettek is, össze-vissza olyan sorrendbe, ahogy ők gondolták, emlékkopjafákat állítottak. Csináltattuk minden osztálytársunknak egy kicsi fémplakettet. S mikor meghal, én elbúcsúztatom az újságba, és ide felszegezték. Mi úgy fenyegessük egymást, aki még él, hogy vigyázz, mert ha sokat betegeskedsz, hamar kiszegezünk tégedet is.